Sziasztok! Minden magyar festő álma és vágya ez a mennyezet. Ugye, jönnénk egy panelba festeni, gyorsan, erre, ugye ez a régi Prakticolor, azt hiszem úgy hívták, az van a festék alatt, és szépen lejön az egész, úgy ahogy van. Úgyhogy elmondom, hogy mit kell ezzel csinálni. Na, többen hívtak ilyen ügyben, hogy kezdenék a festést, és úgy, ahogy van, így szépen így lejön, úgy, ahogy van, lazán, semmit nem kell csinálni, lekaparni. Egyszer. Amikor ezt így lekapartuk szépen, úgyhogy minél kevesebb vésés legyen a falba. Ugye, ez így is úgy is lejönne a festelénk, amint fölrakjuk a festéket, megkapja a nedvességet, ez úgy, ahogy van, a nyakunkba is hullana az egész. Úgyhogy fölösleges erőlködni. Ezt le kell szépen kaparni. Így, ahogy van. Ugye szépen le fog jönni az egész, ez a régi festék, amit a panelekre régen festettek, az már el van gyengülve, tiszta por az egész, nincs benne kötőanyag, semmi, tehát hogy nem is volt soha, én nem tudom, de egyszerűen így le kell szedni. Leszedjük, utána fogjuk, megcsiszoljuk a felületet, szépen, akkor kapunk egy valamennyire sima felületet, meglátjuk, elvileg, ha jól csináljuk, akkor nem is nagyon kell glettelnünk, de azt majd meglátjuk, jó? És akkor jövök a következőkkel. És akkor megcsiszoljuk egy ilyen kézi csiszolóval a felületet, szépen egyenletesen és elvileg, nem tudom mennyire látszik, de azért úgy porzik rendesen, jön le, aminek le kell jönni, és szép egyenesen folyamatosan húzzuk. Az a lényeg, megpróbálom lassítani. De így is szépen így elfogunk. Itt is itt vannak, és nézd, így eltűnik. Szépen így lekicsolja a felülete. Nem tudom mennyire látszik, de egész jó lesz a felülete. És utána fogjuk, ezután le fogjuk alapozni. Egy vakolat erősítő alapozóval, ami szépen ez majd megköti ezt a poros alapot, vagy nem tudom minek nevezzem. Ezt a Prakticolort. Aki jobban tudja, az nyugodtan leírhatja, hogy mivel volt festve régen a panel. Szépen átcsiszolom az egész felületet, így kézzel. Géppel nem szabad, mert akkor nagyon leviszi. Így kézzel. Próbálom lassan csinálni. Próbálom úgy csinálni, hogy ne legyen poros a telefonom. De ez így szépen így lejön az egész. Most így átcsiszoltok szépen, finoman. Jön az alapozás. Én a Páva vakolat erősítő alapozóra esküszöm. Ez az például. Mutatom. Ez az anyag. Akkor folytassuk. A lekaparás után le lett alapozva, utána ki lett kicsit flekkelve, gipszelve magyarul, és akkor utána lefestettük egy réteggel. Most már holnapig szárad, és holnap újra megnézzük, hogy esetleg hol kell még gipszelni kicsit utána glettelni, de már különösebben nem kell, és utána jöhet a festés, kétszeri festés, ennyi. Másnap reggel van, szuperül kikeményedett a mennyezet, még találtam pár csikót, belekaparást, azt kiflekkeltem, úgyhogy most jöhet a kétszeri festés, úgyhogy kaptunk vissza egy szuper mennyezetet, nem szenvedtem vele semmit, úgyhogy így kell csinálni a Prakticoloros mennyezettel. Ennyi. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Kitartást! Tegnap megtörtént a második festés, és szuper lett a mennyezetünk. Minden rendben van vele.